Amikor a Bartók ezt a lidet megalkotta, akkor egy olyan összművészeti produkciót képzelt el, ami egyszerre kép, kortárs, modern, izgalmas kép, és egyszerre hang. Az volt a szándék, hogy az én szándékom, hogy csináljunk egy olyan mandarint, amiről én azt gondolom, hogy az valahogy a mandarinnak egy optimuma. Rutinból, vagy ilyen beidegződésből az első gondolatom az volt, hogy akkor hát filmet lenne érdemes csinálni a mandarinból. Mikor készítettem az első vázlatokat és a Bulles felvételt tettem alá, akkor azt éreztem, hogy ez innen fog menni. Tehát ez nem lesz jó, mert annyira arcátlanul elé tolakszom a zenének a képeimmel, hogy ezt nem engedhetem meg magamra. És akkor jött ez a gondolat, hogy nézzük meg annak a technikai lehetőségeit, hogy meg tudjuk azt csinálni, hogy minden egyes előadásnál a zene az koncertszerű formában ott születik a színpadon, és én pedig valamilyen számítógépes lehetőség közbeiktatásával szintén a zenekar tagjaként helyben szinkronizálom a látványt. Tehát nagyjából úgy, mintha én is egy hangszerrel játszanék, aminek a kimenete ugye nem hang, hanem kép. Készültem ez egy képes forgatókönyv, ismertebb nevén storyboard. Ennek az egész képi világnak az alapeleme az atomja, vagy nem tudom, hogy mondjam, az egy egységnyi, oszthatatlan keret, ami ablak, monitor, plakát, képernyő, és maga a keretezett lét, az elég jó összhangban volt azzal, ahogy a lányt, ugye a librettó szerint a csavargók, vagy hát a stricik belekényszerítik az ablakba, hogy ott álljon és csalogassa az utcáról az újabb és újabb klienseket. Ez az egész a városról, a nagyvárosról, a két háború között hirtelen megnövekedő városi életformáról és nem tudom miről szól. Ezt nem egyedül csináltam, volt két vezető látványtervező munkatársam, szinte alkotótársam, Rédi Katalin és Trakter Maria. A városi jeleknek a mai megjelenési formáit, a mindenhol látható graffitiket, stickereket, matricákat, firkákat is alapul vettük, amikor ezt a képi stílust kialakítottuk. És hát most nagyon örülök, hogy 6 év után újra a műpában, és hát remélem, hogy újra elfogadó és lelkes közönség előtt ezt be tudjuk mutatni.